Baszki. Mi jár? És ég is mellette valami. Építsenek a saját telkükre, ezt már nem hiszem el komolyan. Ja. Hülyék. Hát Ki és ki ilyen köcsög, na? Ezt nem hiszem el. Fogadjunk itt valahol. Ja. Biztos is. Vigyázz! Vigyázz! Baszki! Menj hátrébb! Mi a kurva? Mi ez? Azt a... Úristen! Baszki! Ne! Nem már! Ne! Azt a... Ezt közelebbről meg kell mutatni. Jó Isten! Mi ez? Ki fog dőlni? Baszki! Melyik idióta volt ez? Láttad, föllobban? Baszki! Atya úristen! Ezt nem akarom elhinni. Menjünk innen befelé. Rázummalak azért még egyszer. Istenem, szél. Ezt nem akarom elhinni. Hozzunk vizet gyorsan! Vizet! Vizet!